Jól a műszaki dolgokhoz, azt tudjuk, hogy hangban igen, de van még meglepetésünk, és megkérem Kálmánt, hogy segítsen nekünk abban, hogy ezeket a kis szerkezeteket behozza. Ugye az egyik legfontosabb közös munkátok, ami a fiatal generáció, itt a helyükön nyugodtan, itt, Kálmán, nyugodtan. Kálmán, bocsánat, hello. Adod a nyugodtan nekik a konzolt, ide gyere mögéjük, és akkor itt fogják, ez hogy működik? Itt fogják látni. Soha életemben nem láttam ilyet. Kiderül, hogy mennyire haladtok a korral. Neked egy Real Madrid tudunk felajánlani. Nekem egyébként a Pisti elárult az adás előtt, hogy ő már játszott ilyennel. Egy zöld színű Igen? Az biztos, hogy a hangjukat halljuk, mit kell ezzel ebben a konzolban. Igen, újrakezdés. Hát ez nem lesz az adás legsikeresebb része, azt már most mondom. Nem, ez itt öngólok sora fog következni. Viszont kiváló kommentálás mellett hallhatjuk ezt. Kedves nézőink, hadd üdvözöljem Önöket Faragó Richárd kollégám társaságában a Nou Camp stadionból. Eddig aztán bőven volt mit mondani. Kinél van a labda? Nem Nálam. Nálad van a labda? Egy kicsit túlzásnak érzem azért, ezen volt mit mondani a játékról. Minden perce élvezet. Minden perce élvezet a játék. Melyik a B? Lesz ma a játék. Piros? Hát most íveltem előre? Nem ajánlom föl, Nem hogy az mondjátok első komolyan, gólig hogy- játszunk, mert... Várjál, hol van? Várjál, most mit csináljuk? Nem, itt szólózunk. Hát Figyelj, most szereltem. Ha? Nem mondjátok komolyan, hogy 3000 ilyen panelt felmondtatok, és még nem próbáltátok. Soha életem. Hát én azért nem mondom, hogy soha életünkben, vagy életemben, mert ma délelőtt, vagy délután a kezemben volt egy ilyen konkrétan. Végre egy bedobást. Megérezted a vesztet. Labdával. Szerintem most két kis... Szerintem körülbelül ez egy NB1-es meccs. Várjál, mert most... Ja, én vagyok a pult, hova megy? Kifutottál, Pisti? Nem, Óriási előre vagy. bikázom én, bridge stílusban várjál. játszik a Barcelona. Igen, most nálam van a labda? Igen, de én most... Ellenmondás nem kérjen lépett közben Cristiano Ronaldo. Barcelona bedobás következik. Csúnyán beszorultál, Ricsi, nem tudom, észreveszed-e? Igen. Várjál. Próbálok kijönni ebből a satúból. Én meg kivezettem oldalt a touchba. Igen. Az megtörtént. Most irányító. Várjál, állj! Na! Puff! Figyeld! Életem első jó passza. Oda megyek és... Hoppá! Beléd rúgtam egyet, nem tudom. A Barcelona hajt végre egy bedobást. Na, aki ezt kitalálta, hogy mi ezzel játszunk most. A 20. század, meg is szavazták ezt, egyértelműen legjobb. Várjál, jön a kapus! Ettől a lövéstől nem emelkedett Oda a kapus néz! vérnyomása. Hallgassuk meg, hogy ezt hogy kommentálja a panel Hajdú B Faragó párod. Fabregas a labda, ez egyértelmű. Piqué. Határozott labdaszerzés Real Madrid módra. Cristiano Ronaldo. Szerintem az ő zsonglőr mutatványai ma sok hasznot hajtanak majd. Nincs kiút, a hátvéd a vonalon kívülre kényszerítette a támadót. Veszem észre, jó az X mindkettőnknek. Tényleg egy Ő Xavi. Bikázom. Úgy is fogalmaztál az előbb az összefoglaló alatt, hogyha, vagy nem is, Gyors, talán határozott Pintér Attila pontos mondta, volt. hogy ha reggelig játszunk, akkor se rugunk gólt. Azért mondom, hogy Daniel Alves szerintem ne is vacakodik játszom. sor. Úgyhogy nagyon szépen köszönjük, hogy kipróbáltátok ezt a kedvünkért. És hát szerintem szerezzetek be egy ilyen szerkezetet, mert kiváló Leizza. hangokat